Szervusztok gyerekek, üdvözlök mindenkit illő módon ezúttal Bajáról, mint a címből is láthatjátok. Gyönyörű festői beton háttérrel, meg a lépcső itt mögöttem, de itt van egy kis árnyék, úgyhogy innen tudok bejelentkezni. Richard Bars már is itt van, üdvözöllek. És egy kis helyzetjelentést adni. Nem tervezek hosszú órákon keresztül tartó szövegelést, mert igazából nincs miről. Utazó gamert is üdvözlöm illő módon. Hát ugye itt vannak a nyári vágányzárak a BKV-nál is, úgyhogy elég ramagy volt a helyzet. Transporting Moments is ma volt Baján. Üdvözöllek, aki szexárdi. Úgyhogy itt is elég cudar a helyzet, mivel na hát jöttök szépen sorba. Olasz Csabi német Játszint, Amanda Vance, Hamvas Zoltán, Transporting Moments holnap is jön. Utazó gamer, ezt már nem tudtam elolvasni, hogy vissza fognak térni a villamosos menetvideók, nem tudom. Hát arra is meleg van itt, most mondta a kereskedelmi rádió, hogy tegnap megdőlt itt a melegrekord, Baján majdnem 39 fokot mértek, meg aki most jött, azt is üdvözlöm. Úgyhogy hát elég siralmas itt a helyzet, hogy úgy mondjam, mivel hát ugye nincs klímaberendezés, csak az van, amit a téglafalak biztosítanak. Hűvöset, Domján Mártont is üdvözlöm, meg Ultra Gamert. És hát igazán nagy munkában nem vagyunk, túl sokat nem tartózkodom itt, úgyhogy hát igazából épp csak annyi, hogy egy kicsit körülnéztünk a városban, Koppány-Török Györgyöt is üdvözlöm, és hát tulajdonképp még a városnézésnek is csak egy részével végeztünk, bejártuk a déli kert környékét, a belváros nagyjából, voltunk lenn a Sugovica deltájában, de hát még ugye a legújabb fölnevezetességet, például Béla kutya szobrát még nem tudtam megtekinteni a sétáló utcában, illetve ott a közeli vízesést, azt is rég láttam, úgyhogy hát még lenne mit megnézni. De hát tulajdonképp kényszerből jól el vagyunk a házban, mert hát itt kinn az udvaron gyakorlatilag lehetetlen kibírni a hőséget hosszú távon. Mondom, ilyen
lassan 40 közeli fokok vannak délutáni órákban, és hát már délelőtt is elég meleg van értelemszerűen, úgyhogy szépen punnyadozunk a lakásban. Na itt majd, hogy kinek a csatornáján, most nem biztos, hogy véglegesen meg tudom jegyezni az úrnak a nick nevét, de majd visszakeresem, hogyha egyáltalán a chat tárolódik. Most gyakorlatilag ez a live, ez kizárólag egy mobillal készül, meg hát ugye a szokásos mikrofont, vezeték nélküli mikrofont azért magammal hoztam, hogyha ne adj Isten közben hirtelen rám jönne, hogy valahova el kéne hirtelen rohanni. Például ugye mondtam a papának, hogy majd egy kupica finom szőlő pálinkát szeretnék a live-hoz, és azt meg elfelejtettem ide készíteni, úgyhogy valószínűleg majd pálinkáért fogok bevonulni. Egyébként itt van mellettem az ajtó mindjárt. Úgyhogy ez se egy nagy távolság, csak ugye hát addig nem fogtok itt a emeleti lépcsőfeljárón kívül semmit se látni, úgyhogy addig már nyomom a rizsát, remélhetőleg nem szakad meg a szöveg sem, mert hát igaz, benn megy a tévé, nézik a rokonok már a késő délutáni műsort. Itt meg mellettem a hangyák másznak gyönyörűen a falon. Remélem, hogy nem találnak ide a gatyámba, mert itt most egy hatalmas vihar volt délután. Épp elindultunk Sükösdre az unokaöcsköst megnézni, és hát időközben gondoltuk, hogy benézünk a boltba meg a patikába, mert volt egy-két vásárolni való, és szegény papa bement a patikába, de kimenni már nem tudott, kijönni már nem tudott, mert úgy szakadt az eső, hogy megállt a esővédő tető alatt az ajtóba, és moccanni nem mert onnan egy jó darabig, mert egy ilyen jeges esőféleség szakadt le az égből. Hát gyakorlatilag állóhelybe folyamatosan kellett így járatni az ablaktörlőt, hogy egyáltalán odalássak, hogy jön-e már, vagy mi történik. Úgyhogy hát Sükösdön meg gyakorlatilag semmi nem esett, de hát lehet, hogy aztán mentek arra is a felhők, azt már nem tudom, mert igazából sokat ott nem tartózkodtunk, úgyhogy igazából megnéztük a várost nagyjából egy-két részen, aztán elmentünk ide-oda vásárolni. Prima Neku, ezt már írtad, azt hiszem, szia, hogy
velem találkoztál, vagy én találkoztunk egymással az 50-esen. Úgyhogy, és aztán, na hol tartottam? Elveszett a gondolatfonál. Közben elfogy a szívnivaló, és hát ezt jól sokáig szívom. Nem szokott 10 percig, meg 11-ig tartani egy ilyen bagaretta. Úgyhogy gyönyörűen el vagyunk itt a nagy semmittevésben. Mindjárt beszaladok azért az említett pálinkáért, és akkor addig légy szíves, ne írjatok, mert így mobilon nehézkes visszakeresni, hanem azonnal nézem. Csókolom. Élőben itt megyek a laptopon, benne a nappaliban, úgyhogy akkor azt a múltkor említett pálinkát, papa, kitölteném, amiről beszéltünk. Mert az egy ilyen live közben jól esik, üvegből jóféle parafadugóval. Sajnos alig van az aljában, mert ugye ez még tavalyi szőlőpálinka, és nem igazán nagy termés volt. Meg egy kis bugykos vizet is tartok magamnak kísérőnek mellé. És akkor így nagyjából megvan a túlélő készlet. Hogy kivinni, hogy fogom, azt nem tudom, mert mind a két kezemben van egy pohár. Úgyhogy már is vonulok kifele, jól megtartottam a kis csizmát, mert az elég picike. Én szerintem körülbelül olyan 3 centes lehet, és akkor ezzel fogom ezt a... Ajjaj, kicsöppent, kár érte. Még kicsöppent, a rosszabb egye meg. Na, csukom az ajtót, már kijön a hideg. Meg a szúnyoghálót. És akkor itt van a túlélő készlet, egy pohár húgymeleg, bugyborékos víz, meg a kis csizmányi pálinka, úgyhogy mindenkinek, aki esetleg velem tart, annak kedves egészségére kívánom. Igen, nagyon meleg van, de azért nagyon jól esik ez a finom nedű. Ezt meg ide teszem. Látszik, teteje talán látszik, följebb rakom egy lépcsővel, hogy jobban látszon. Ott van mellettem a sarokba, és akkor iszunk hozzá kísérőt is.
Isteni finom. Csodálatosan érzem magam, hogy villamosos videók mikor lesznek, azt még továbbra sem tudom, de minden esetre csak akkor lesznek, hogyha megkapom az engedélyt. Ugye még nem is tudom, hogy melyik hónapban volt az a dolgozói fórum, amelyiken lobbiztam ez ügyben a főmérnök úrnál, de még nem kaptam tőle visszajelzést, hogy mi lett az eredmény, hogy lehet-e, nem lehet-e, milyen megszorításokkal, vagy milyen feltételekkel lehet esetlegesen, úgyhogy egyelőre kivárásos állásponton vagyok, mert ugye hát nem kell mondanom, hogy nincs olyan nagyon sok a nyugdíjig hátra, és igazából az állásom az nekem úgy érzem, hogy fontosabb, mint az, hogy ideig, óráig felrakjak menetvideókat, amiben aztán rendre belekötnek. Annak ellenére ugye, hogy az oktatási csoport az a mai napig rendszeresen használja üzleti célra gyakorlatilag a menetvideóimat. Most nem tudom, hogy online is használják-e, de arról tudomásom van, hogy bizonyos oktató urak, hát általam eléggé elítélendő módon letöltögették ezeket a videókat, elég sokat, és azt offline vetítgetik ugye a járművezető tanulóknak a tanteremben. Úgyhogy ez ügyben semmi fejlemény nincsen. Viszont hát itt remélem, hogy nincs baja a telefonnak, mert elhalványult a kép. Lehet, hogy rásüt a nap és túlmelegszik. Hát elég meleg, valahova máshova kéne tán, ahol árnyék van. Nem tudom, hogy itt a fal tövébe esetleg már talán nem süt annyira ide a nap. Így mondjuk egy kissé messzebb leszek, de ez nem jó, itt voltam lenn. Kicsit messzebb leszek, de talán árnyékban van a kamera, vagyis hát a mobiltelefon. És látjátok, hogy izzadok, mint a ló, így már nem látom a kommenteket se, szuper. Úgyhogy én kérem az elnézést, majd esetleg a vége felé megpróbáljuk, hogy átfussuk őket, hogyha sikerül. Így minden esetre van itt még egy kis oldon fakerítés, és a lépcsőfeljárat mellett díszletnek, és hát két csodálatos ajándékot kaptam a nagybátyámtól. Az elsőt azt igaz, nem ő ajánlotta, hanem én kunyiztam el tőle. Ez egy hagyományos képcsöves számítógép monitor, nem is túl nagy, én szerintem egy ilyen 14-15 szor környéki.
mert azt már talán mondtam más alkalommal, hogy tervezem a régi számítógépemet is bemutatni a csatornán, és akkor ahhoz, hogy legyen egy autentikus megjelenítő, egy korban hozzáillő nagyjából, és akkor ahhoz kunyeráltam el ezt a monitort Bandi bátyámtól, és akkor a másik, hát aminek a legjobban örültem, gyerekek, hogy kaptam egy csodálatos tangóharmonikát, méghozzá egy ilyen bordó színű Wertmeister típusú elég régi, de ahhoz képest gyönyörű állapotú hangszert, körülbelül a 60-as évekből származhat, és hát aki valamennyit konyít hozzá, 80 basszusa van, a jobb kéz meg ugye zongora billentyűzetes, majdnem 3 oktáv, 5 regiszterrel, úgyhogy lehet nekiállni majd a harmonika tanulásnak is, a kőbányai szomszédok legnagyobb örömére gondolom, mert hát sokat nem próbálkoztam itt még, de hát ugye annyiból nehezebb mondjuk a egyéb billentyűs hangszereknél, hogy egyáltalán nem látja az ember, hogy mit csinál, hát talán úgy, ahogy a jobb kézre rá lehet kukucskálni, de a bal kéz az teljesen hát annyira elől van, hogy oda nem lehet lelátni, úgyhogy azt érezni kell és be kell gyakorolni, úgyhogy majd minden erőmmel azon leszek, hogy valamilyen értékelhető szinten azon is megtanuljak játszani, mert hát nyilván nem porfogónak fogom hazavinni, mert annak sok értelme nem volna. És hát ma is, amíg Panni mama le nem takarta, egy ilyen porvédő húzattal, gyakorlatilag ahányszor elmentem mellette, mindig megnézegetem, megtapogatom, egy-két gombot megnyomkodok rajta, még ha csak úgy összecsukva is. Harmonika, hajrá! Na hát valami olyasmi. Hát biztos nem leszek egy Móger Péter, vagy egy Balogh József, vagy egy orosz művész úr, de azért úgy alapszinten szeretném ezt a gyönyörű hangszert elsajátítani, mert végül is hát ez egy mobil zenélési lehetőség. Ha esetleg belejövök, még az is lehet, hogy lemegyek az aluljáróba, vagy valahova egy kis utcazenélésre, vagy a Vigadó térre, nem tudom hova. Meg hát természetesen akkor néha egy-egy nóta erejéig veletek is megosztanám a művészetemet, hogyha kibírjátok. De hangsúlyozottan teszem hozzá, hogy
gyakorlatilag szinte a nulláról fogom elkezdeni. Hát így bírom a hőséget, szia, látod, hogy csurog a víz a pofámon, pedig hát most a tiszteletetekre mosakodtam meg. Gondolom, hogy büdös is vagyok, mint a dög, de hát mindjárt itt az este, aztán megyünk be zuhanyozni, az lesz a napnak a másik legszebb pontja. Azon kívül, hogy tele a kishordó, jó néhányszor megtömtük ma is finomabbnál finomabb dolgokkal, és akkor még nincs is vége, ugye most a hétvégén, szombaton lesz itt Baján ez a most már hagyományosnak mondható Bajai Halászlé Fesztivál, ugye, aki nem tudja, annak elmondom, hogy mindig július második szombatján tartják, attól függetlenül, hogy éppen hányadikára esik, az teljesen mindegy, de lényeg, hogy mindig július második szombatja. Úgyhogy mivel nekem úgy jött ki a szabadság most, hogy pont beleesik, de nem tervezünk rá kimenni a Béketérre, hanem, bocsánat, most Szentháromság térnek hívják talán. Nem tervezünk kimenni, hanem itt háznál fogunk, hát jobban mondva, hát én is segítek, amit tudok, de a Bandi bátyám fog itt halászlét főzni, igazából meg van rendelve péntekre a hal a halárusnál, úgyhogy szombati ebéd lesz a halászlé nálunk is, és hát jönnek unokaöcskösék is Sükösdről, egész családdal gondolom, és akkor egy ilyen csodálatos össznépi halászlé falatozás fog lezajlani. Úgyhogy akinek esetleg nincsen szombatra programja, nem magamat ajánlgatom, mert hát itt nincs a háznál vendégfogadás, de elvileg lesz utcabál, meg mindenféle egyéb program is a Szevasz Bözsikém, köszönöm szépen. Egyéb programok is lesznek a halfőzésen kívül itt Nagybaja városában, mert hát Baja már régóta egy megyei jogú város, úgyhogy gondolom ilyenkor megköveteli a protokoll, hogy mindenféle rendezvények egyszerre legyenek, utcabál, meg tűzijáték, meg a búbánat tudja, hogy micsoda. Mi meg hát itt csináljuk a ház körüli dolgokat, leginkább a semmit, mert minden reggel, ahogy fölkelünk, arra leszünk figyelmesek, hogy hát előző nap még nem fejeztük be, úgyhogy folytatni kell a dolgot illő módon. És hát így meg is akarunk felelni az elvárásoknak ebben a tekintetben. Hát fő a Pinyóban néha megy a pálinka főző, mert van egy kis barackcefre, úgyhogy ezzel meg egyéb apróságokkal itt
elszórakoztatjuk magunkat meg a harmonikával, televízióval, levéssel, ivással, úgyhogy szépen eltelnek a napok sorban egymás után, azt mondja. Igen, nálunk is rohadt meleg van, nem tudom most hány fok van éppen, de nagyon meleg, hát már a telefon egy jó negyed órája kezdte bemondani az unalmast, elhalványult a képernyő, úgyhogy nem is tudom, hogy megy-e még a live egyáltalán. Itt minden esetre azt mutatja, hogy megyen. Úgyhogy még egy picit itt szaunázom veletek, aztán én is majd megyek vissza ennél jóval hűvösebb, bár nem mondható, hogy igen hideg házba. Azért odabenn sokkal elviselhetőbb a levegő. Szia, Kokemaki! Nem tudom, mi van elosztva az országban, de akkor itt van Kokemaki is, meg Bözsi is, meg valamelyik szomszéd most ért haza. Én meg, gyerekek, összetörtem buksikát, saját hibából ügyesen tolattam, úgyhogy ez is még egy örömhír. Biztos bele fog kerülni, nem tudom én, így csövesbe is bele fog kerülni 200-250 ezer forintba. Gyakorlatilag szállítással együtt 90 ezerért tudtam venni egy hátsó ajtót a kombira, mert azt tört össze csúnyán meg a lökhárító alatta, olyan szinten, hogy kinyitni se lehet, gyakorlatilag ide is úgy jöttem, hogy a cuccaim a hátsó ülésen utaztak meg, nyilván visszafele is úgy fogok, úgyhogy nem minden fenékig tejfel. Mondjuk hát az egy örömhír volt, hogy voltam a szerelőnél, mert elfolyt a fagyálló pillanatok alatt. Már a végén is kiderült, hogy hát én a nemrég cserélt vízpumpára gyanakodtam, fülessel együtt, aztán kiderült, hogy a termosztátháznál volt egy 8 centis vékony kis gumicső kiukadva, elszakadva, meg az olaj által szétmarva. Úgyhogy ebből kifolyólag azt viszonylag kultúrált áron sikerült megúszni, hála Istennek. De hát addigra már össze volt törve a kocsi, úgyhogy nem tudom, kell még egy lökhárítót szerezni, talán színazonosat, vagy ha nem sikerül, akkor majd ezt javítatják műanyagossal, és akkor egy elemfényezés az még plusz 60 ezer, azt mondták, úgyhogy biztos lesz a lökhárító is egy 100-as, és akkor még ki tudja, hogy mi van alatta, ugye. Úgyhogy lesz még ennek költsége, de hát magamnak csináltam, megérdemlem.
úgyhogy hirtelen ennyi történt ebbe a pár hétbe, hónapba, ami úgy említésre méltó. Hát ugye vannak most a vágányzárak, vagy nem tudom, most van-e újabb, vagy már vége van, mert elvileg a 2B az ugye másodikáig tartott, eddigi legjobb tudomásom szerint. Tulajdonképp arról is csináltam egy videót, hát ugye természetesen nem a villamosról, hanem szabadnapomon elmentem a 2B villamospótlóval menni egy kört, mivel kiderült, hogy szintén egy volt taxis kollégám, barátom vezette a buszt, úgyhogy vele mentem egy kört, az még várható, de hát az is még itt van a telefon memóriájában, nem foglalkoztam a megszerkesztéssel. Illetve hát meg biztos, hogy látszott a live elején, amikor fölemeltem a kezemet, hogy új órám van. Arról is csináltam egy kicsomagoló videót. Sajnos álló formátumban, úgyhogy ezt úgy kell majd nézni. De viszont az már meg van szerkesztve, de még a narráció hiányzik alóla, mert nem mondtam közben semmit. És hát ugye nem a néma filmeket szeretitek, hanem amiben el is vannak mondva a dolgok, úgyhogy az is még várat magára, meg a iPhone-nak az akkucseréje is várat magára, ami egyébként azóta már nincs is a birtokomban, mert azt elhoztam Bandi bátyámnak, ugye eddig neki iPhone 7-ese volt, aminek hát elég kicsi a képernyője már egy idős ember számára, úgyhogy gondoltam, hogy most így új akkumulátorral azért csak fog neki örülni, nyilván örült is neki, nyomkodja bőszen. Ugye hát nagy előrelépés a kamerákban is, meg a nagyobb AMOLED kijelző az IPS-hez képest. Meg hát gondolom, hogy a üzemideje is jobb, bár én nem sokat teszteltem azt a telefont, talán 4-5 napot összesen. De úgy elsőre úgy tűnt, hogy ugyanolyan jól sikerült az akkucsere, mint az iPhone 10-esben, csak hát ugye itt sajnos kijelzi a beállításokban folyamatosan a hibát, hogy nem gyári alkatrész, de hát én azt gondolom, hogy ha szembeállítjuk a alkatrészcsere 5-szörös árával, hogyha a gyárit számoljuk, közel 5-szörös ár van, ahhoz képest, mint ahogy mi megoldottuk az akkucserét fülessel, akkor ezt a kis apróságot el lehet neki nézni, mert végül is a napi használatban nem zavaró. Bőven együtt lehet vele élni. Úgyhogy
Hát ezek a nagy hírek, és akkor még itt a végére elszívtam a cigimet, még hörpintek egyet a finom bajai házi szőlőpálinkából. Nem akarom feltétlen felszlapálni. Igazából a vacsorához ittam meg a tegnapi vagy tegnap előtti maradékot ebből a kis csizmából, és hát elég magas itt a páratartalom, úgyhogy az alkohol eléggé kiment belőle. Évit is üdvözlöm. Örülök, hogy látlak legalább így szövegesen. És akkor még itt megpróbálom végiglapozni a... Köszönöm szépen! Nektek is, mindenkinek egészségére, hogyha valaki esetleg velem tartott a vedelésben. Elvileg mindjárt nézem, hogy vissza lehet-e pörgetni vissza lehet a megjegyzéseket, és akkor nézem, hogy maradt-e ki. Valami német játszintot talán nem üdvözöltem. Ezt a transporting momentet kéne megjegyezni, mert azt hiszem, hogy ő írta, hogy csinált rólam egy paródiát, úgyhogy azt meg szeretném nézni. Transporting Moments. Menet videókról beszéltünk, meg a melegről is, meg a hőségrekordról is. Németh Miklósnét is üdvözlöm. Stream Milánt is. Arra még nem feleltem, hogy holnap is itt leszek, de délelőtt megyünk el várhatólag valami bevásárlásra, és akkor eltűntek a kommentek. Mindig piszkálni kell, úgyhogy délelőtt megyünk a papával bevásárolni, meg lehet, hogy még valami kis kimaradt városnézésre, ha lesz kedve, meg lesz időnk, és egyébként meg ugyanúgy itthon leszünk, úgyhogy igazából sok jelentősége nincsen. Domján Mártont is üdvözlöm. A munka sehogy nem megy, mivel hogy itt nem dolgozom, ugye. Ja, Stájsz, ezt gondolom elmondtam. Itt a paródia. A Béketérről is volt szó, Primenekut is üdvözlöm, meg Végáront. Zoltán Hamvas írta, hogy Dick az Ultra. Hát ez, gyerekek, ez Ultra 2 sajnos, úgyhogy nagyon boldog vagyok vele. Megint eltűnt a komment, megint menetfelvétel,
Cifra Kamilla, köszönöm szépen, jól vagyok, koromhoz és műszaki állapotomhoz képest. Természetesen Végáron kérdezi, hogy mi történt, ezt nem tudtam, hogy mire vonatkozott. Munkának köszönöm szépen a kellemes pihenést, és szintén neki is hasonlókat kívánok, meg üdvözlöm. Ja, melege van a készüléknek. Kokam, aki rég látta a bátyját, bizony elvonultam a szavannára, téged is üdvözöllek, úgy, mint Buknics Csabát is. Bözsit már üdvözöltem. Bözsinél 23 fok van elosztva az országban. Csodálatos. Hát igen, én is néztem a Rikári live-ját, egy darabig utólag, úgyhogy azt megtudtam, hogy felmondásra készül. Gerabalást is üdvözlöm, hűs estét kíván mindenkinek. Pócz László kérdezi, hogy sikerült összetörnöm az autót. Hát ügyesen parkoltam a kocsiszínben, kinőtt ott hirtelen egy 100 éves felső vezetéktartó oszlop a hátam mögött, és nem túl nagy sebességgel, de neki tolattam. Réti Gergőt is üdvözlöm. Évi kérdezi, hogy meddig tart a pihenés, hát hétvégén már megyek haza, mert jövő héten már meló van, úgyhogy csak egy pár nap összesen, és akkor így mindenre is válaszoltam, úgy gondolom, nem akarom már elnyújtani fölösleges hülyeségekkel a live-ot, úgyhogy mindenkinek nagyon szépen megköszönöm a figyelmét. Örülök, hogy ennek a pár embernek tudtam segíteni ennek a néhány 10 percnek az eltöltésében, hogy itt voltatok velem, és akkor mindenkinek kellemes nyaralást kívánok, mindenkinek jó pihenést, jó egészséget, várlak benneteket legközelebb is. Sziasztok!